Jól vagy? Igen. Akik felnéznek, a csillagokat látják. Én az őseimet. És őt is, a nagyanyádat. Rég nem aludtam szabad ég alatt. Túl régen. Mi történt valójában az apámmal? Néha még mindig hallom őt, ahogy énekli a szomorú dalokat. Valahol ott van. Miért csinálta? Elhagyott minket. Valaha harcos volt. Amikor én ismertem, nem. Az üvegszelleme mindenkit akar. Olyan, mint Uncse Héla. Körét tekeredik és lehúz. Van, aki megérti, hogy az ellenség léte nem tesz minket újra harcossá. És a nagyapák korában, amikor az ellenség jött, ott maradtunk a földjeinken, és szembenéztünk bárkivel és bármivel, ami népünket fenyegette. Ha valaki elesett, egy másik állt a helyére. A kérdés nem az, hogy a fiam miért tért le az útról, hanem az, hogy ki veszi át a helyét, hogy az ellenség ne győzhessen. Az időt nem forgathatjuk vissza. Nem azt mondom, hogy forgassuk vissza, hanem hogy nézzünk előre. A jelenről beszélek, Shane. Mielőtt elhagyom e világot, tudni akarom, hogy a vörös úton jársz-e. Látom őket, nagypapa. Az őseinket. Ahogy régen tanítottad. Igen. Ők mindig ott lesznek. Ha nézel és hallgatsz, meghallod őket. Meghallod az énekét a hímző lánynak és a hét csillag bátyjának. Az a Cheyenne-i lány messze híres volt a toll hímzéséről. Azt beszélték, hogy a hímzéseket az álmaiból vette. Amit álmodott, azt hímezte. Isaac Cheyenne, Foothills, 1600. Ez itt sokkal szebb, mint az előző. A hetedik harci ing. Talán ez a legszebb. Látom. Az anyád vagyok. És az emberek suttognak. Nincsenek bátyáid. Így igaz. És van fiatal ember, aki udvarol? Hú, áhán. Akkor miért készítesz férfi ingeket egész nap? Nekem elmondhatod, lányom. Egy álom. Nem mondhatod el az anyádnak? Nem merem. Sose félj. Valahol, nagyon messze innen, él együtt hét fivér. Egy nap az egész világ csodálni fogja őket. Én egyedüli gyermek vagyok. Megkeresem őket, és ők lesznek a bátyáim. Ezért készítetted a hét harci inget. Nekik, a testvéreidnek. Az álmok szentek, hímző lány. Ők a tanítóik. Ismered az utat hozzájuk? Úgy hiszem, igen. Álmomban láttam a folyót kanyarogni, és a dombokat magasodni az erdő felett. Egy nagy tipiben élnek, amire hét medvelábnyom van festve. Akkor keresd meg, lányom. De veled megyek. Álmomban egyedül megyek, anyám. Muszáj. Thank you.
két napon át gyalogolt, még végül rátalált a sátorra, amire 7 medve lábnyom volt festve, mint az álmában. Ki lakik itt? Én a fivéreket keresem. Van valaki oda benn? Sá! Ki van itt? Én hímző lány vagyok. Fivért keresek. Sá? Vannak fivéreid? Uh-huh. 6? Vadásznak. Van ajándék. Talán az anyjának igaza volt. Kérlek, az álmok tanítók, amik megmutatják a követendő utat. Szeretném, ha az öcsém lennél. Ah! A lány olyan harci inget adott a Cheyenne fiúknak, amelyekre büszkék lehettek. Soha nem láttak ilyen gyönyörű hímzést, míg a legidősebb asszonytól sem, így lett hímzőlánya 7 fivér testvére, és boldogan éltek. Jól pácolja a húst, ügyesen főzi a besezsír. És ezek a harci ingek, Sá! Honnan jöhetett? Én hívtam. Te, az érinthetetlen adottságoddal, nem megmondta az öreg nő, hogy ne használd az adottságot? Akartam egy nővért. Sá! Sá! Hia! Hia! Bölény nemzetség küldött ide. Hol van a szépség? Ő a nővérem. Mi őt akarjuk. Menj innen, de rögtön! Még visszajövünk. Magunknak akarjuk a hímzőlányt. Bekívánjuk házasítani a nemzetségünkbe. Talán bajt hoztam rátok. Jobb, ha elmegyek. Mahenove, a testvérünk vagy. Megvédünk. Öreges szarv! Rátok vadásztuk, de most ti vadásztok ránk! Szerelmes vagyok. Hát nem látjátok? Átová! Tiszteljük a nemzetséged. A testvéreink vagytok. Bármit kérhetsz tőlünk, de a nővérünket nem viheted. Ám legyen! Ha nem lesz a miénk, eltaposunk titeket. Add ide a kést! Ki a fához! Siess! Menjetek! Siess! Siess!
kis testvér! Siess! Fivéreim! Nővérem! Oda fel! Arra a fára! Gyertek! Siessetek! Lőj! Mi történt velünk? Aminek történnie kellett. Aminek történnie kellett, csillagasszony. Igen. Álmodtam erről. Fehér ember Göncöl Szekérnek hívja, a Cheyenne indiánok hímzőlánynak és a hét csillag vivérének. Ott a csillagasszony, a legfényesebb, telehímezte az eget, ott pedig a kis testvére. Most is csodálatos ez a hímzőlány. Idelen változnak a dolgok, de a csillagasszony ott lesz örökké. Az ég sén, a hegyek, a folyók, ez az erő. Én is látom. Mesélj a gyermekeidnek majd. Nézzenek fel és lássák. Az én generációm hamar eltűnik. De úgy is boldogultok. Emlékezz erre. Az emberek történetek nélkül olyanok, mint a szél a bölényfűben. Ki őrzi majd az álmunkat?